Start elindult a Batthyány Hunyadi, jól ugrott ki az egész mezőny. Vajon ki megy el vezetni? Egyelőre fejt szinte mindenki. Indy Jones-szal talán elmennek. Indy Jones mellett ott van, úgy látom, Y King. Ő megy el vezetni. Y King vezet mellette Óbuda, majd Indy Jones, a további során Miss Mary. Van ott jó pozícióban, de mindenki jó pozícióban van, együtt galopozik az egész társaság 1300-zal a vége előtt. Vezet Y King Óbudával együtt, két hosszal mögöttük Miss Mary, Quisi Sana, valamint Indy Jones 3-as, amikor átmentek az ügető átjárón a telivérek, 1001-jel a vége előtt. Az élen semmi változás, Y King könnyen kézből vezet, mellette Óbuda, mögöttük pedig egy 3-as fogat, Miss Mary a falon belül, középen Quisi Sana, kívül pedig Indy Jones színeit látom, 900 méterrel a vége előtt. Y King tovább növelte a tempót, és kicsit most széthúzódott a társaság, és meglepetésre Indy Jones egyelőre nem tud ritmus váltani. Indy Jones az első számú favorit egyelőre a mezőny végén. Viszont aki vezet az Y King, mellette Óbuda, könnyen kézből galoppozik Quisi Sana, két hosszal mögötte Miss Mary, Indy Jones pedig egyelőre még mindig csak az 5. helyen van. Érik az őrült nagy meglepetés. Amikor bejönnek a lovak a célegyenesbe, Y King maga biztosan vezet. Y King mellett ott van Óbuda. Y King, Óbuda, Quisi Sana a legfrissebb közülük, ez egészen egyértelmű, 300-al a vég előtt. Quisi Sana veszi át istáló társától, Y Kingtől a vezetés, és Quisi Sana Zdenko Smidával nyerheti a Batthyány Hunyadi díjat, és Quisi Sana nyeri a Batthyány Hunyadi díjat 2012-ben. Quisi Sana magabiztosan veri istáló társát, Y Kinget. Quisi Sana megvédi a címét. Y King második, harmadik Óbuda, negyedik Indy Jones, ötödik Miss Mary.